Sziasztok! Ez itt én vagyok, Vivian. Én csináltam a Jennifer és én videót. Ebben a részben a cicámat fogom megmutatni. Egy perc. Ő itt a cicám, Félix. Nyár óta van meg nekünk. Hát ide kóborolt, és az első 2 napban mindig kiszökött a házból, és bement a kocsinak a motorház tetőjébe. De ő itt benn lakik velünk, és nagyon szeretjük egymást. Kis aranyos fiúcska, nagyon jó társ. De általában félős, és most, hogy néha kamerák előtt látja magát, kissé félénk. Nyugi, papa, nyugi. Hát, nagyon jó szobacica, sejmes a szőre, és jó társokat játszom vele, meg minden. Tudom, cica, tudom. Úgyhogy, ha ti is szeretnétek kedveskedni a macskátoknak, vagy bármilyen más állatoknak, akkor ebben a tippben adok 1-2 tippet, hogy legyél kedves bármilyen házi állatoddal. Első tipp, mindig szeresd, és sokat etesd, játsz vele, kényeztesd őt. Én már tapasztaltam, nálunk bevalt. És mindig légy hozzá kedves, sose légy olyan, tudjátok, olyan kedvetlen. Amikor oda megy hozzád egy simiért, sose bánsd az állatokat. Mert rengeteg kutyát hallunk a hírekben, hogy nem etetnek. Úgyhogy szerintem etetni kéne majd az állatotokat, hogyha lesz. És mindig etessétek és szeressétek őt. És kaptok cserébe kedves mosolygásokat és simizéseket. 1 perc. Félix! Nem játszunk a függönnyel. Jól van. Tudom, hogy itt volt, úgyhogy a kis csintalan mindig játszik a függönnyel. De együtt tévézünk, meg nasizunk. De sose adjatok csokoládét, akár még egy fél darab szaloncukortól, vagy egy kocka csokitól is rosszul lehet. És meghalhat. Ezt az állatorvosok is megállapítják. Most egy kis videóban lehet részünk. Drága Félixkém részéről. Cica, cica. Szegényke mindig csintalan szokott lenni, ahogyan most láthatjátok. Na, Félix, hagyd békén. Szóval, amint mondtam, mindig legyetek kedvesek hozzá. Játszatok vele, és törődjetek vele. Jaj, Félix. Nézzétek meg, amit mit művel a sport szobabiciklinkkel. Tudom, furcsa. Tehát, amint mondtam, mindig legyetek kedvesek az állataitokhoz, és sose legyetek olyanok, akik nem fognak törődni velük. Mindig. Mit csinálsz? És nem szabad ilyet csinálni. És legyetek kedvesek hozzájuk, és megértőek. Hogyha nem akarnak most veled játszani, vagy
aludnak, sose ébreszt fel őket, vigyázz rájuk, és legyél gondos gazdi. Köszönöm, hogy megnéztetek. És higgyétek el, ezekkel a tippekkel a ti állatotok is boldogak lesznek. A ti állatotok is boldog lesz. Köszönöm, hogy megnéztetek. Sziasztok!